Jó a turbó, van tényleg széjjel, Hát Endre már nem kapta el úgy a rajtot, mint ahogy kellett volna. Igen, a Pisti az keményen indexelt balra, talán ezért is lett ő az első. Endre bátyó kiesett. Most jön Gerlach Gábor, valamint Kácsik és Csabi. Őket követi Berecki Sándor. Őket követi Berecki Sándor, valamint Husznyák Pál. És hát el is indították őket. A kicsi azért az túlja, haját elhagyva. És hát szerintem nem is volt ez kérdéses, hogy ki fogja ezt nyerni. Gácsik és Csabi odavert rendesen. Most jön Berecki Sándor, Husznyák Pál, felkészül Kovács János, valamint Csókás Imre. Tehát Berecki Husznyák páros jön, Bodoglári kettős. Jobb oldali pályán Husznyák Pál, bal oldalon Berecki Sándor. Na nézzük a két Husznyák páros. Na nézzük. Mi lesz az, amiket ők jön? Igen, hát úgy is lett, hogy gondoltam, Husznyák Pál lett az első, igen. Jön Kovács János és Csókás Imre, felkészül Csóti Gábor, valamint Nemesvári Ferenc páros.